A múltkori kubanos videóban házi paninit használtam, és kértétek, hogy mutassam meg, hogyan készül. Én pedig természetesen eleget teszek a kéréseteknek. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és már egy kelesztés nélküli panini vagy buci receptet hoztam nektek. Első lépésként 500 ml langyos tejbe beleöntünk egy evőkanál cukrot, és elkeverjük. Ezután belemorzsolunk 50 g friss élesztőt, és olyan 10-15 perc alatt hagyjuk felfutni. Egy tálba beleöntünk 880 g finom lisztet, két púpos kiskanál sót, 50 g olvasztott margarint, és az élesztős tejet. Pár perc alatt sima light tésztává dagasztjuk, ha nektek nincs tálaskeverőtök, nyugodtan dagaszthatjátok kézzel is. Pihentetés nélkül nyújtódeszkára tesszük, liszt nem kell hozzá, és 5 egyenlő részre szedjük. A pontosság kedvéért én leszoktam mérni a darabokat, és általában olyan 300 g körül szokott lenni egy-egy darab. Ha megvannak a darabok, akkor kissé átdolgozzuk, majd hengert formálunk belőlük, végül pedig a tenyerünkkel kissé kilapítjuk, úgy, hogy nagyjából 1 centi legyen a vastagságuk. Ha kész, akkor sütőpapírral bélelt tepsire rakjuk, és elkészítjük a többit is. Ehhez igazából nem kell semmilyen kézügyesség, a tészta nagyon könnyen formázható. Ha mindegyik a tepsin van, akkor előmelegítjük a sütőt 200 fokra, az aljába pedig vizet teszünk, hogy jól begőzösítse. Mivel szépen néz ki sütés után, én 2-nek bevagdostam a tetejét, de ez teljesen opcionális. Ha a sütő már forró, akkor állunk csak neki lekenni a bucikat pár evőkanál tejjel, majd azonnal mehetnek is a sütőbe olyan 17-20 percre. Ebben a receptben az a legjobb, hogy nem elég, hogy könnyű és gyors, de hihetetlenül puha is a tészta. Utolsó lépésként pedig nincs más dolgunk, mint elkészíteni a kedvenc szendvicsünket és jó ízűen befalni.
Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommenteljetek, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!